A 2025-ös kínai holdév a fakígyó éve, amely 2025. január 29-én kezdődik, és 2026. február 16-án ér véget. Mit hoz 2025 a kígyó jegyszülötteinek? A kígyó évében születettek számára a 2025-ös év egy különleges időszak, amelyet a kínai asztrológiában Benming Nian néven ismernek. Ez azt jelenti, hogy a saját zódiákus évükbe lépnek. A közhiedelemmel ellentétben ez hagyományosan nem a szerencse, hanem a kihívások és az akadályok éve, mivel úgy tartják, hogy az ember ilyenkor megsérti Tai Sui, az év istenségét. Ezért a kígyók számára a 2025-ös év a megfontoltságról, a türelemről és az óvatosságról szól. Karrier és pénzügyek. Ez az év nem a legkedvezőbb a nagyugrásokra vagy kockázatos vállalkozásokra. Előfordulhatnak váratlan akadályok a munkahelyen, vagy a projektek lassabban haladhatnak a vártnál. A legjobb stratégia a stabilitásra törekedni, keményen dolgozni a meglévő feladatokon, és kerülni a felesleges konfliktusokat a kollégákkal. Pénzügyileg az óvatosság a kulcsszó. Kerülje a kockázatos befektetéseket és a nagy összegű kölcsönadást. Érdemes egy részletes költségvetést készíteni az évre. Szerelem és kapcsolatok. A kapcsolatokban feszültségek és félreértések merülhetnek fel. A kígyóknak különösen türelmesnek és kommunikatívnak kell lenniük partnerükkel. Az egyedülállók számára ez az év kihívást jelenthet a stabil párkapcsolat kialakításában. A kapcsolatok ingatagok lehetnek. Nem tanácsos elhamarkodott döntéseket hozni, például házasságot kötni ebben az évben. Egészség. A Benming Nian időszakában az egészségre is fokozottan kell figyelni. A stressz és a kihívások gyengíthetik az immunrendszert. Fontos a rendszeres testmozgás, az egészséges táplálkozás és a megfelelő mennyiségű pihenés. Legyen óvatos a kisebb balesetek elkerülése érdekében. Mire kell figyelniük a kígyóknak 2025-ben? Legyen óvatos és megfontolt. Kerülje a hirtelen és meggondolatlan döntéseket az élet minden területén. Kerülje a nagy változásokat. Hagyományosan nem javasolt ebben az évben házasodni, új vállalkozásba kezdeni, vagy nagyot költözni. Viseljen pirosat. A kínai hagyomány szerint a piros szín, például egy piros karkötő, öv vagy alsó nemű viselése, segíthet elűzni a rossz szerencsét és megvédeni a Tai Sui negatív hatásaitól. Koncentráljon az egészségére. Fordítson különös figyelmet a fizikai és mentális jólétére. Maradjon pozitív. Bár kihívásokkal teli évnek néz ki, a türelem, a kitartás és a pozitív hozzáállás segíthet átvészelni a nehézségeket, és erősebben kerülhet ki belőlük.